Üdv prepperek, lámpafanok! Ebbe az újabb lámpás videóba itt vagyunk a stúdióba, és most két lámpát fogok nektek bemutatni, vagyis hát mondhatni, hogy egyet, mert hogy mind a kettő a Wuben E8 névre hallgat, de ő a prototípus, amit egy ilyen közösségi finanszírozással fejlesztettek, és itt a végleges verzió, ami most már piacra is dobtak, és szerintem nagyon jól sikerült. Úgyhogy ha érdekel a videó, akkor gyertek, tartsatok velem! Nos, a Wuben tavaly nyár végén keresett meg ezzel a lámpával, ami egy ilyen közösségi finanszírozáson keresztül kezdte el a finanszírozást gyűjteni, és akkor már volt neki egy ilyen prototípusa, és elküldte nekem, hogy nézzem meg. Nekem nagyon tetszett, és ez a Nancy, vagy nem is tudom kiejteni pontosan, hogy mit is jelent ez, de ez valamilyen, úgy olvastam, hogy valami mitológiai, valami fényes lovag, vagy valamilyen belső csillogás, vagy valami ilyesmit jelenthet ez a dolog. Erről egyébként készült egy videó, úgyhogy itt fönn meg tudjátok nézni. Már akkor is nagyon tetszett ez a lámpa, hiszen innovatív volt, de pár dolgot egyébként tanácsoltam a Wubennek, nyilván nem csak jó magam, hanem más tesztelők is javasoltak különböző funkciókat a lámpában, és azt kell mondjam, hogy ebben az új lámpában ezt megvalósították mind hiánytalanul, úgyhogy szerintem ez egy rendkívül jó kis lámpa lett. Na de nézzük meg! Először is nézzük meg, hogy annó mit is küldött nekem a Wuben. Először ott találkoztam az ECL, az Everyday Carry Light elnevezéssel, úgyhogy hát ezt árult elém egy lámpa és egy csomó tartozék. Tehát mint látjuk, itt vannak ezek a kis műanyagok. Ja igen, és ami még nagyon furcsa volt, kaptam hozzá még egy csavarhúzót, egy ilyen imbuszfejű csavarhúzót, és különböző ilyen lapkákat, karabinereket, ilyen végződést, ilyen kis menetes dolgot, tehát sok-sok érdekességet kaptam hozzá, mondván, hogy alkossak róla véleményt, mondjam meg, hogy hogy tetszik. Egyébként maga a lámpa ezzel, hogy UV, nagy fényerő, eszem 1300 lumen, ugyanúgy, mint a legújabb verzió, tehát nagy teljesítmény, és egy ilyen klassz méretű, jó kis akkumulátoros lámpa. Nekem itt akkor én jeleztem, hogy ez a kicsit ilyen nekem ez a lötyögés itt a hátuljában, ez annyira nem tetszik. Továbbá az, hogy értelmetlennek találtam az, hogy legyenek ilyen lamellák ide rakva, hogy igazából nem világítja meg semmi abba a színbe, tehát olyan feleslegesnek tartottam, hogy egyébként kicseréljük. Fényteljesítmény, funkció, UV funkcióban egyébként meg voltam elégedve. Ez a két funkció, ami így hiányzott belőle. Na de nézzük, hogy mit kaptunk. Ugye ő is a Wuben E8-as nevet kapta, Designed Partner ez a Nicey. Nem tudom, ha tudjátok, hogy mi ez, kommentbe létszi, írjátok meg. Tehát egy partner dizájnolta ezt a dolgot. Ugye itt a csomagoláson mindjárt látjuk, hogy 5 év garanciát vállal a lámpára, 1300 lumen, ami egyébként 1 percig tudja hozni ezt az 1300-at, utána pedig leszabályoz, azt hiszem ilyen 700 lumen körül, és az pedig másfél óráig bírja, 150 lumenen 3,5 óráig bírja, úgyhogy nagyon jó kis lámpa, 3000 kandella, 1,5 méterig ütésálló, IP68-as védelem, mi kell még? Ja, hát az, hogy egyébként 70,5 gram, tehát egy nagyon kisméretű lámpáról beszélünk, ami könnyen elfér. Na de nézzük meg, hogy mit kapunk a csomagolásunkba. Kapunk egy ilyen kis helyes csomagot még pluszba, és ugye itt a régi, azért ezt nem rakom távol.
kapunk egy leírást, többnyelvű leírás, és megkapjuk a lámpát. Ugye ezt már kibontottam, tehát azért van itt láthatóan az akkumulátorvédelem, ami egyébként nem azért, nyilván azért is van, hogy ne kontaktáljon a lámpa, ne süljön ki hamarabb a akkumulátor, hogyha esetleg van valamilyen elektronikai vagy kontakthiba, hanem azért is van, és ez a kis matrica azért is van ide feltüntetve, hogy mielőtt te ezt töltőre raknád, előtte mindenképpen távolítsd el a szigetelőlapot, ugyanis, hogyha szigetelőlap benne van, akkor ugye nem világít a lámpa. Ha viszont azt gondolod, hogy hát azért nem világít, mert hogy bizonyára nincs föltöltve, le van merülve, és úgy rakod rá a töltőt, akkor bizony problémát okozhatsz az elektronikának. Nyilván egy darabig tudja tolerálni, de egy idő után elképzelhető, hogy elkezd melegedni, és akár még tüzet is okozhatsz ezáltal. Tehát minden esetben, mielőtt töltőre rakod, távolítsd el ezt a kis lamellát. Na, most pedig jöjjön az összehasonlítása egymás mellett. Amint látjuk, fizikai paraméterekben azért kicsit nagyobb lett az E8-as, tehát az új E8-as, ugye ő a régi, illetve az új. Tehát a nagyobb E8-asunk látszik, hogy kicsit tömzsibb és kicsit hosszabb lett, de nagyjából nagyon hasonló a mérete. Ha itt megnézzük, akkor egy tökéletes hatszöget látunk, viszont itt van már egy kicsi eltérés a hatszögbe, inkább egy ilyen, hát nem egyenlő lapú hatszög. Úgyhogy nagyjából, ugye erről most pont le van szedve az övcsipesz, egyébként ehhez is kaptunk egy ilyen övcsipeszt, meg még más egyebet is. Igen, itt van az a típusú övcsipesz, rá van rakva egy ilyen kis embléma, majd vissza is fogom rá rakni, és ő neki ezeket a kis lamellákat úgy tudjuk leszedni, hogyha kicsavarozzuk. Viszont az új fejlesztésben viszont mágneses. Tehát mágnesessel lehet, és most, hogy így eltávolítottam, látjátok is, hogy mi az, ami újdonság került bele, ugyanis ez a lámpa kapott minden ilyen kis lamella alatt egy ilyen derítőfényt, ami nagyon praktikus lehet, hogyha rárakjuk azt a kiegészítőt, amit ide a végére lehet csavarni, és egyébként kaptunk egy csomó kiegészítőt ehhez a lámpához is, tehát különböző színű lapok, és ez a kiegészítő, amit még nem is bontottam ki, ezt most rá fogjuk rakni, és meg fogjátok érteni, hogy miért nagyon praktikus ez a dolog, mert ide hátulra a lámpára bele lehet menetelni, és miután bemeneteltünk, ő egy pici kis akasztó, és akár sátorba, bárhol így föl tudjuk akasztani. Na, de nézzük meg, hogy egyébként mit tud ez a lámpa, azon kívül, hogy igen nagy fényerővel rendelkezik, 1300 lumen, azért az nem kis teljesítmény, és igazán jól süti is a kezemet, tehát ha megnézzük, majdnem egy ilyen jó kis derítő fény, nagyon minimális a spot fénye, ugye, ahogy eltávolodok, szinte el is tűnik, mert nagyjából itt van a fókuszpontja, és utána szépen derít ez a fény. Hogy milyen szöget zár be, ez a kilépő fényünkre vonatkozóan lehet érdekes. Hát itt látjuk a fokmérővel, hogyha beállítjuk mondjuk azt, ami még látható tartományban van, így, akkor a 90 fok fölötti szöget zár be a kilépőfénye. Nézzük meg a fokozatokat. A fokozatokat egyébként úgy tudjuk állítani, hogy itt a gombot finoman kell nyomni, és így tudunk váltani a 3 fokozat közül. Mivel más egyéb kapcsolóval nem látták el, ezért itt hátul ezzel a kis bekapcsoló gombbal kell különböző nyomás kombinációkat véghez vinni. Minden esetben, mikor kikapcsolom és újra kapcsolom, azon az funkció működik. Tehát ez rendkívül jó, tehát hogyha a legnagyobb fénnyel kapcsolom ki, a legnagyobb fénnyel fog bekapcsolni. Ugye finom nyomásra pedig tudom módosítani. Ha bekapcsolás után 4-szer megnyomom, akkor átkapcsol erre
erre a kis lámpás funkcióra, ugye itt, hogyha eltávolítjuk a fényt, és rakunk oda egy pirosat, most nem bontom ki, akkor ugye természetesen piroskás lesz a fénye, és ha megnyomom még egyszer bekapcsolt állapotba, akkor tudunk egy ilyen jelzőfényt adni, ha pedig még egyszer megnyomjuk 3-szor, akkor viszont bekapcsol az UV fényünk. Természetesen ez a 3 wattos UV, ez olyan fényt bocsát ki, hogy a készpénzt is, meg az iratokat is teljes mértékben kiolvashatóvá teszi, a biztonsági jeleket. Már a legelső lámpánál is ajánlottam ezt ilyen kifejezetten ilyen biztonsági őröknek, akik a kapuban ezekre a kézzel pecsételt UV-jeleket olvassák, miközben egyébként egy nagy erejű lámpájuk is van, meg azért egy vagány kis darab, akárhogy is nézzük. Na nézzük meg magát az energia ellátó egységét, ami nem más, ugye sokkal nagyobbra gondolt az ember, de hát ugye itt vannak LED sorok ugye a derítő fénynél, tehát ő egy elemen keresztül tölthető 920 mAh-órás 1450-es akkumulátorcella. Ugye ezen van egy pici LED, de nézzük meg, hogy milyen minőségi maga a cella is, hiszen aranyozva van a vége, és őt tulajdonképpen lámpatesten keresztül nem tudjuk tölteni, nincsen USB csatlakozó, de talán nem is hiányzik, hiszen elég nagy üzemidőt mondanak. Tehát a legkisebb fokozaton, most nem az UV-n, hanem ezen a legkisebb fokozaton, amin majd meglátjátok az északi felvételben, hogy nem is annyira kevés, 30 órát képes működni, tehát ezen a fokozaton. Én szerintem ez egy jó teljesítmény ilyen pici lámpához. Most pedig díszítsük föl valami igazán klasszra a lámpánkat. Különben, ami még ilyen kiegészítő kapható lesz majd a Wubennél, mindenféle ilyen ketyerék, tehát ilyen, amit a hátulján tudsz pörgetni, tehát ilyen műtyürkézős lámpának készíti ezt a Wuben, különböző kiegészítőkkel, karabinerekkel, láncokkal, mindenféle kütyű-mütyükkel, úgyhogy ha valaki igazán ilyen lámpa őrült, lámpafan, az annak abszolút ajánlom figyelmében, hiszen ő nem csak egy lámpa, hanem egy olyan eszköz, ami kiegészíthető más ilyen nyugigolyókkal, ilyen csapágyazott bigyókkal, meg mindenféle extra dolgokkal. Titániumból is gyártják, tehát hogyha neked nem jó ez az edzett alumínium, akkor semmi gond, van titánból is, igaz, az már zsebben nyúlósabb történet, de na, hát akkor távolítsuk el, rakjunk rá erre a sárga helyett egy kéket. Na, nézzétek meg, milyen jól mutat ez a kék. Aztán rakjunk egy pirosat is, különben nagyon jó pofán megcsinálta ezt az acskót is a Wuben, hogy ilyen visszazárható, tehát van egy ilyen kis visszazárható része, és akkor rakjunk föl a sárga helyett egy kéket. Na most ugye ezt ide nem lehetett, tehát a régi lámpához, ami egyébként szintén egy kiváló kis lámpa, most éppen le van merülve, de föl is kell raknom töltőre, de ő benne is ugyanolyan akkumulátorcella van, csak kisebb tudással rendelkezik, tehát egyébként ő benne is ez van. Ami még érdekesség, lehet kapni olyan verziót is, ahova ezekbe a kis élekbe, ezekbe különböző ilyen fluoreszkáló kis egységeket lehet belerakni, ami napközben ugye feltöltődik, és éjszaka pedig bekapcsolás nélkül a helyzetét mutatja. Tehát nagyon-nagyon vagány dolgok ezek. Nézzétek meg, most is milyen klafa színes. Ugye kapcsoljuk be a színét, és láthatjátok, milyen szép színekbe pompázik ez a lámpa. Tehát ő így néz ki, ő pedig így néz ki, így néznek ki ezek a lámpák. E8-as régi, E8-as új. Úgyhogy a Wubennek az oldalán megtaláljátok ezt a típust, most pedig jöjjenek az éjszakai felvételek, és értékeljük ki. Tehát láthatjuk itt, hogy városi környezetben is milyen jó fényereje van,
tényleg jól megvilágítja a házakat, a környezetet. Tehát méretéhez képest ő egy jó fényerejű lámpa. Ugye az UV-fényt azt már említettem, tehát tényleg látható a pénzeken is, hogy nagyon jól képes megvilágítani azokat a jegyeket a pénzen, amit az eredetiségét igazolják. És hát ez a kis sátor funkció, ami egyébként hangulatfény is lehet, színesebbé teszi az éjszakát. Szerintem ez is egy abszolút jópofa kis funkció. Ugye a leggyengébb fényen ez az, amit tud hozni különböző környezetekben, és hát a turbófény a maximum 1300 lumen pedig ilyen szépen elvakít mindent. Nos, én azt gondolom, hogy nagyon jól sikerült a végleges verzió. Nagyon szépen köszönöm, Wuben, hogy hallgattatok a tanácsainkra. Nem gondoltam volna, hogy megcsináljátok. Na, úgyhogy, de le a kalappal előttetek, tényleg beleraktátok körbe ezt a LED sort, tényleg frankon tud működni egy kis kempinglámpának a sátorba. A gyerekek biztos, hogy nagyon fogják szeretni, az UV-fénnyel szeretnek játszani, a fényereje rendkívül jó, igazán klassz gyerekkézbe való, sok funkcióval, műtyürkével és mindenféle kiegészítővel. Én azt gondolom, hogy egy vagány kis lámpát csináltatok, úgyhogy az ajánlói linket azt beraktam a videó leírásába, nézzétek meg, ilyen $60 körül van, ha jól emlékszem. Szerintem ez a lámpa jó vétel lehet azoknak, akik mondjuk ilyen beléptető biztonsági őrök, gyerekeknek ajándékba, sok funkcióval, vagány kis lámpa, úgyhogy én szeretem, egy jó kis konstrukció, úgyhogy az ajánlói linket azt beraktam a videó leírásába, hogyha ott vásároltuk, akkor ezzel támogatjátok azt, hogy a jövőben is küldjön nekem a Wuben hasonló lámpákat. A lájkot kérlek ne felejtsétek el, ha kérdésetek van, vagy csak egyszerűen ott is szeretnétek támogatni, akkor a kommentekbe írjatok. Kérem, hogy ne csak lájkokat, hanem egy pár mondatos véleményt, véleményezés, kérdést, mert azt tudja értékelni a YouTube, és ez viszi előrébb a csatornát. Úgyhogy köszönöm szépen mindenkinek a figyelmet, erőt, reménységet kívánok, szervusztok! Ja, a fényerő legyen veletek!